nem lettek olyan nagyon nagyok, de az íze az nagyon finom. Be van érve teljesen. A korai aper az így szokott lenni, hogy nem annyira nagyok. Huber István fegyverneki őstermelő mutatja a stábunknak az udvarán a fóliasátorban termesztett földiepreket. A népszerű gyümölcsnek mintegy 600 fajtáját tartják számon a világon, és a források alapján már több mint 2000 éve fogyasztja az ember. Nem sokan tudnak nemet mondani az illatos piros finomságnak. Az eper ráadásul nem csak az íze, de egészségünkre gyakorolt jótékony hatása miatt is értékes élelem. Huber István őstermelő elmondta, mivel hamarabb beköszöntött a jó idő, hamarabb éred be az eper is. Körülbelül egy héttel van hamarabb, mint előző évekhez képest. A sima fóliákban, a vázas fóliákban nem érik még az eper, mert abban hideg van, mert csak egy rétegű a fólia, körülbelül ott két hét múlva lesz. Sokan a külföldi import helyett inkább a magyar termelőtől származó epret választják. Legtöbbször azért, hogy ezzel a magyar termékeket támogassák. No meg azért is, mert a hazai eper finomabb és zamatosabb is. Hát ez nem a kamionba érik meg, ezt megvárjuk, míg megérik pirosra. A külföldi azt leszedik olyan félzölden, és igazán utóérő az eper, utána majd bepirosodik. Az nincs olyan ízes, mint a magyar eper. Most, hogy beindult az eper szezon, a piacok standjain napról napra nagyobb számban jelenik meg a hazai földeken termesztett, ízletes gyümölcs. A másodosztályt kilónként 3500-4000 forintért lehet beszerezni a nagybani piacon, míg az első osztályt 4400-5000 forintért. Az első osztályú importáru 2200-2600 forint között érhető el. A görög epret árulunk, 1900 forint kilója. Hát most így a húsvét előtt, hát mondhatnám azt, hogy elég jól vitték az epret. Tehát lentebb ment az ára, és most így 1900-re azért szerintem ez egy jó ár. Volt, aki pont kameránk előtt vett először epret ebben az évben. Dajkán és Szűk Beáta elmondta, ha beindul a szezon, többször is fog epret vásárolni. Néha a magyar eper, néha pedig az importáru a finomabb, az árakkal nem szokott foglalkozni. Most veszek először, kíváncsi vagyok, hogy az első tavaszi epernek milyen íze van. Szeretnénk megkóstolni. Egy másik hölgy, ha teheti, mindig a magyar epret választja. Elmondása szerint sokkal finomabb, mint az importáru. Őstermelők fölvásárolok meg mindent szinte, és itt a szolnoki piacon. Az eperből a megszokott tiszaföldvári, tiszakécskei, rákóczifalvi őstermelőktől, ahogyan érik a szabadföldit, szeretem nagyon. És a Jolly, ami nagyon ízletes és zamatos, tehát én a import dolgokat, ha csak lehet, zöldségben, gyümölcsben kiiktatom a vásárlásaim során. Egy férfi stábunknak elmondta, hogy soha nem szokott külföldi országból importált epret venni. Külföldit nem szoktam venni soha. Az ilyen kamu, mű. Íztelen, meg hajlamos a romlása. Tehát én nem. Állam ez nem szokott előfordulni, hogy külföldit vásároljak. Az eper szezon egészen áprilistól júliusig tart majd. Aki teheti, fogyasszon minél több epret, hiszen amellett, hogy finom, nagyon egészséges is. Nagy arányban tartalmaz C-vitamin mellett folsavat, káliumot és B-vitamint, magas a rost tartalma és antioxidánsokban is gazdag, cukortartalma viszont alacsony.